Sziasztok! Eljöttünk a 2026-os Boat-ra. Tartsatok velünk, és megmutatom, hogy milyen kiállított modellek vannak. Van 2 darab hajótest, amire nagyon kíváncsi vagyok. A Rotto Hydra, az egy jó, az a többüléses. Ja. Az egyik az egy Rotto Hydra, full plastik az egész, de nagyon szép varrásos. Megnézzük, hogy hogy fog kinézni. Ez a zöld. Aha. Hűha! Ez neked most a Mennyország? Jobb ilyen. Igen. Valami kéne, így a sok közül, akkor ez. Ez egy végszetter. És ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy ez egy nagyon mély merüléses hajó. A hátuljában van egy vagy több víztartály, amit meg tud tölteni vízzel, így megül a seggel. Olyan mély hullámokat tud generálni, hogy igazából kötél nélkül lehet mögötte szörfözni, mert rendesen van egy mesterséges hullám, mint például egy hullámkalkos. Milyen végbor torony van itt? Ez így nagyon gyereben. El lehet proszekkózgatni, nem? Igen. Ebben alapban benne van a motor, vagy még el is hátra lehet? Nem, a motor az ebben. Itt van. Aha. Kicsit új élete. Vízzel megtöltöd a ballasztartályot, nagy kiszorítással, igazából kötél nélkül lehet mögötte szörfözni. És ez nagy díj. Hát már aki tud. Igen. Azért a zene azt tud szólni belőle. És mindezt úgy, hogy full komfortban vagy, védve vagy a naptól, mindenhol van pohártartó. Itt meg újabb tartó. Aha. Ide jól be lehet dobni a hajólevelet, meg az útlevelet. Meg a telefont tölteni. Pohártartók tetszenek a legjobban. Igen, a Prosecco-nak mi? Van. Szia, kocsos! Bocsánat. Kösz. Na itt a Seastorm, amit a Balatonra szánnak elektromos hajóként. Ez is full műanyag. Amúgy ez sokkal kisebb, mint elképzeltem. Ott egy 300-as Mercury. Az gyerekek. Ez lesz az. Ez a másik. Ez a másik szerintem. Na hát ez az a hajó, ami engem érdekelt. Elég gyorsan megtaláltuk. Egész pofás hajó. Amúgy ez tök jó. Ez a test, ez jó kialakítású, önürítéses.
Egy kicsit képzavarra értem, mert a SeaStorm-nak 3 darab méretű ilyen műanyag hajója van, és itt van kiállítva mind a 3. A fekete az még egész értelmes. 380 kg, 80 lóerőig lehet motorizálni. Ha valamiben, akkor abban van potenciál. Ez egy jó modell. Ez a középső modell méretre. Ennek 260 kg-s önsúlya van, de ez azért jóval kisebb. Viszont ami sokkal érdekesebb ezeknél, az ezek a prémium igazi horgászat. Full alumínium az egész. Olyan hegesztésekkel vannak. Itt is belül végig van hegesztve. Gyönyörű. Hát jól néz ki. Ez nagyon jó. Hatalmas tároló rekeszekkel. Ez nagyon gyerebe. És ez egy örök darab. Full alumínium test, és le van színterezve. Ez bitang jó. Lézerrel kiszabott hidrotörf. Ez nagyon király. Ez full praktikus, jó méretű. Nagyon prémium anyagokból van. Igen, ez olasz dizájnnal gyártás, talán még csak Magyarországban még hivatalosan adóik. Értem. De egyébként az összes hajót ott ők tengerre tervezik mindegyik hajókat. De ilyen olyan dizájn, hogyha ellen csak félig ül az ember, akkor Aha. lehet csak így félig ül, lesz meg rendesen is rá lehet. De hogyha meg állva akarsz Igen, kormányozni, azért meg van akkor így rendesen kitalálva, neki hogy- tudsz dőlni. Szóval azért igen, átgondolják itt a legtöbb dolgot, hogy mindenhol próbálják az, hogy prémium legyen a kormány és bőr. Itt tudom én mindenféle szokat. Szép ez a színvilág. Egyébként nagyon érdekes ez a szín, mert van, hogy szürkének tűnik, Aha. nagyon napfényben lilának is tűnik, Ahogy éppen feketének is rásítanak. látszik, igen, szóval nagyon érdekes. És konyha is van benne ezen hátul. Meg ide hűtőn is lehet oda beszélni. Pont elég. Ahogy ezt mondja, hogy felrágszik, ezt citromot magadnak égesnál. Igen, igen. Koktélodba vagy akármi. Hát, ezt látná a csajom. Már itt terítenél magának meg a piát. És vagy... Persze, ilyenek átadnak róla. Ugye? Aha. Másik. Ja, és akkor ez egy vízhűtéses elektromos motor. Igen. De jó. És akkor belső körös lenne? Vagy két körös? Ott a hőcserélője. Ezt a kérdés, akkor lehet. De király. Hú, még mindig új szaga van. Anna, ebbe van konyha. Akármilyen jó koktélt lehet benne csinálni. Tényleg van kitalálva? Prosecco dedikált. Olaszok tervezték szóval. Mondjuk ez egy picit régebbi, mint a másik, de nagyon prémium cucc. Ez igazából elég jó méret. Mennyi ez? Ez 24 láb. 24 láb. Úgy jól látszik, hogy ez ugyanolyan hosszú az a kettő, csak ugyanabban ilyen székek vannak. Igen? Abban meg ugyanolyan ilyen fekvő, mint ezen. És akkor annak Abban van kabin is. a nagyobb is a kabinja. Aha. Amúgy ennek szerintem jobb a kabinja, pedig ez kisebb egy. Na akkor nézzük meg ennek a kabinját, mert ezt harangoztat be nagyon. Szerintem ennek tök korrekt a kabinja, az kérdésében. Jó az, hogyha van bent egy ablak.
meg ebben van hűtő. Igen, itt egy kis kézmos vagy, oda lehetne WC-t is beszállni, de szemben nincsen. Aha. Lehet, oda lehetne. Ez nagyon praktikusnak tűnik. Igen. Lehet itt az ágy szélén ülni, meg egyébként Talán ketten el lehet férni. Szerintem. hát ketten bőven. Ez azért egy romantikus kis hajó. Igen. Így teljesen le van szigetelve. Még zár is van rajta. Nem zárjuk be magunkat. Ez a sima szívó VT. A legjobb. Sose mentem. Igen. Jó, megjöttünk. Nekem ez. Hogy kapcsolom? Tisztára, én ott érzem magam. Sajnálom, nagyon farában van ott. Ez nice. Mondjuk hozzáteszem, hogy ezek AliExpress-es gombok. Nagyon szem van, nagyon szem. Akkor ez így. Vegyük. Ez gyere be. Ez jó. Ez jó berugrott. Most beállítom. Szóval, Na,